Daniel Alves. Közben Messi, ez jó átadás, ott a lövés, kapufa, aztán gól! Te jó ég, mekkora gól! Eto'o! Hát ezt rendesen oda pörkölte, erre tényleg nincs jobb szó. Ő volt a legeredményesebb Barcelona játékos az elmúlt esztendőben, akkor 16 gólt tudott elérni a bajnokságban. Itt most Eto'o, hát elsősorban a Nou Camp-ban, de amúgy is a bajnokságban, nem, bocsánat, tehát a Nou Camp-ban először, ugye, és legutóbb a Gijón ellen pedig másodszor volt eredményes, ha összeadjuk a kettőt, de hát ne ezzel foglalkozzunk, hanem azzal, hogy mekkora gólt lőtt Samuel Eto'o. Gyönyörű a csel, hát ez pedig védhetetlen. Pont oda be a léc alá, ilyen irdatlan erővel, a 16-oson belülről. Castro ezt egyszerűen végignézte. Nem nagyon tehetett volna